Gyerekek, Géma vagyok, kis itt van velem, Meteor Guy. Van miért csinálni, fogunk csinálni? Crossbar. Na, végezzük. Na, akkor első rugás. Nézzük. Egy hátrébb rakunk. Igen. Szélen fújja. Na, egy kicsit hekkás. Első rugás. Kihagyta. Van négy, elég sem. Az a lényes lényeg. Egyes se fog berúgni, csak szólok. Ha nézzétek, nézzétek meg. Megfigyelek még egy követ? Jó, akkor pont jó. Hát az így. Ahogy. Mindjárt volna rá egy kicsit. Jó. Másik rúgás. Az. Egy. Házad. Na, egy hogyan kell menni. Én azt hiszem a harmadik lövés. Igen, háromból eddig. Na, pedig kettőből egy. És a harmadik rugás. Mehet. Ez az! Yeah! Negyedik lövés. A negyedik lövés. Nézzük Meteor Guy rugását. És ez az! Már csak egy. Egyet kurdel. Én ebben jó vagyok, szóval lehet, hogy 5-ből 5-öt fogok. Hát mi? Itt. És túl fogja rúgni, figyeljétek. Hogy megmondtam! Hoppá! Gyerekek, megmondtam. Mindjárt jövök. Itt is vagyunk. Vágod a labdát. Úgy csináljuk, hogy 5 lövés, mind a kettőnek 2 szötet. Most meglötte, van 5 lövése mindenkinek, utána most lemegy neki, akkor megint, aztán megint ő. Na, ne legyen annyira rövid, ezért van több lövés. Mit csinálok? Hányadik lövésem? Hanyadik? Ez volt a harmadik, nem? Akkor jön a negyedik. Be kell rúgnom. Azt hittem, hogy kapukára célzok. Hol leraktam neked? Ja. Hát de elsőre berúgtam neked. Állé! Megmondtam, hogy szar. Állé! Most egyet se fog berúgni, meg 3. És lecsapok. Mi legyen, ha beszalak? Nem tudom. Ne? Ha? Azzal! Nem volt! Felső részhívás. Mi? Felső részhívás, nem alsó részhívás. No. Azt hittem mi? Ezt lehet találni. Jön azt hiszem a harmadik lövésem. De még egyet feláldozok el, mehet? Negyedik rúgás! Jó, feláldozok még egyet, mindegyik lövés. Nem már! Még egy lövés! Utolsó bérrúgja, már megint nyertem. És ugye három szettet legyen, jó? Az! Hát, hogy vagyból szarban.
Ja. Utána a 11-es. Jézusom! Hát ez mi volt? Meteor. Hát ez szabálytalanság. Második lövésed jön nagyon szépen. Aha. Azon. Most jön a harmadik. Akkor jó. Azaz. Azt hittem eltalálja. Mi? Azt hittem eltalálod. Jön a lövésed, nem tudom, hanyadik, negyedik vagy. De szemét. Tudod, jön a negyedik lövésed. Helyazudjunk be. Az van. Hú, ezt be kell rúgnom. Hú, ezt nem kell berúgnod. Ha megúr! Az nem ér. Innen, ide pattant 10-re. Az egyes lövésed. Most, hogy döntetlen, várjál, akkor döntetlen, akkor még mindig én vezetek egyel. Most meg jön a lövésem? Aha. Szóval neked is jó. Na. Első. Fakásé! Ki fogok kapni, ezt érzem. Mondjuk a harmadikba vak 11-es, jó? Fakásé! Én lőtted el, az onnan jövök. Én a templomba kell. Na, második húzás. Kurde, addig kétszer ért hozzá. Bepattantok, felpattant. Ez a jó. Ne. Negyedik lövés. Minden negyedik lövésem. És addig kettőt rugod be. Kurde. Megvolt vagy nem? Nem. Alatta. Bekötöm a cipőmet. Szerencse. Szerencse cipelő. Aha. Hú. Hát gyakorlatilag akkor milyen challenge legyen? Max 11-es. Ez 3 challenge-et fogunk Van egyet. kendő nálam. Ja jó, mert Lövés. ez az. Tudod, mit passzoltad? Kettő. Jöjjön. Ó, fakasett. Mehet első lövésed. Rúgjuk be. Ez az. Hát még van egy... Kamerában úgy láttam, bement. Mi? Úgy látszott a kamerában, mint a majdnem bement volna. Most kilőtted volna azt a kapufát. Ez az. Még van 3. 3 mind be kell rúgnom. Jó húzós, húzósabb, mint hittem. Kurva nagy szerencse volt tőlem, hogy kettőt lerúgtam. Ja, ja. Na menjél! Jó, kiegyenlítettél, és ez nagyon a következő. Micsoda indítást adtam. Na. Második. Még 2 lövés van. Ötödik nem, ez az utolsó. Nem, 2 lövés, ez volt a harmadik. A negyedik volt. Jó, jó. Szóval, Sziasztok! hát ennyi lett már a videó. Ő nyerte meg. Hát
Hát, Büntetésre nem számítunk, majd az ezek így a videóban lesz. szerintem az, hogy 5 fekvő támasz. Az lesz. Én nem tudom meg. Jó, hogy 5 fekvát. Minden veszteségnél 5 fekvő támasz. Hát jó van, gyerekek. Akkor következő videóban lehet, hogy egy EB kártya challenge-et fogunk mi ketten. Szerintem igazából ma még lesz 2 videó, ezen kívül egy RB kártya challenge és egy VAK 11-es kihívás ezzel. Itt. Na, Sziasztok!